kivezetni a sor közepén. De ezt fel kell szedni most már. Azaz a sor közepén. Van nekünk egy József programunk, ami azt szolgálja, hogy úgy, mint József csinálta Egyiptomban, hogy a helyt szűk esztendőbe gyűjtött össze, és a helyt bő esztendőbe vetett, és az a program ez arra van, aminek Gátibi a vezetője. Amit az Úr ezt nem bízott, és ez abból áll, hogy a tesók hoznak be lisztet, cukrot, tésztaféléket. Bárkinek, ha szüksége van így a gyülekezetben, bármire is tudunk segíteni, akkor segítünk nekiek, hogy tőlünk tellik. Minden héten kinevezik a fiúk, hogy mit hordjunk, lisztet, fűszereket, és akkor ezt összegyűjtsük, és amikor jön karácsony, vagy húsvét, vagy bármikor, amíg valamelyikünk nehéz helyzetben van, akkor ebből tudunk adni. Tavaly karácsonykor, Vili este, Szent este tudtunk kiosztani belőle különböző családoknak, és ez olyan példaértékű volt, a vezetőségen mentünk innen a gyülekezetből, majdnem több helyen elsírtam magam, amikor láttam, hogy gyerekek hogy örülnek ennek, akik soha nem kaptak ajándékot, ez volt az első. És ebből a krumpliból teszünk be abba is, hogy majd Tibi télen azok a családok, akik megszorulnak, ne csak lisztet, meg fűszert, meg különböző dolgokat tudjon adni, hanem krumplit is. Itt a feleségemmel, itt Margóval gondozást végzünk, a gyülekezetnek a tagjait végiglátogassuk, azokat is, akik járnak a gyülekezetbe, azok is, akik valami módon nem járnak, megsérültek, végiglátogassuk. Azt tudjuk adni, amink van, és ezt jó szívvel tesszük. Járok Nyírkátára és Pirisre, és itt a pirisi gyülekezetben is vannak itt egy jó néhányan, és ott egy plántálást folytatunk az Úr kegyelméből. Én eddig soha nem tudtam felállni, hogy beszéljek valakinek, vagy valamiről, de mióta megtudtam, hogy egyetlen egy megváltóról kell beszéljünk, azóta az én számomat nem tudják befogni. És úgy látom, hogy az az igazi bizonyság, az a legnagyobb evangelizáció a mi életünk. Tudjuk, hogy a mi életünk egy nyitott könyv. Úgy veszem, mint a gyermekemet, vagy az unokámat. Margó aranyos nagyon, mamának szólítanak. Összefogunk, nem csak a jóban, hanem a nehézségek között is. Egy igazi nagy család vagyunk. Azt kérem, hogy a Jóisten, amikor ránk néznek az emberek, nem minket lássanak, a Jóistennek a szeretetét lássa meg bennünk, és azt a szeretetet, amit mi átéltünk, megtapasztaltuk, ezt szeretnék a feleségemmel együtt, és a gyülekezetnek minél több tagjával megosztani, hogy lássátok meg, érezzétek és lássátok, hogy Isten milyen jó, hogy mit tett én velem is, az én életemmel is, és mit tett veled is. És ezt el tudjuk mondani, hogy az elrontott életből Isten mit tud visszahozni.
2 éve kezdtük ezt a programot, ez a második év, itt amit láttok, hogy szedjük a krumplit. Ez egy nagyon példaértékű a faluban, így a romák közt. Azt szeretnünk képviselni így ebben a földprogrammal, hogy ne csak ilyen vasárnapi nyakkendős, zakós dolog legyen, hanem amit Pál apostol is képvisel több gyülekezetbe, hogy apostol létjére kétkeze munkájával kereste meg arra, amire szüksége volt, és nem terhelte meg a gyülekezetet, és mondja pedig megtehette volna, de példaképpen csinálta ezt, hogy ne terhelje meg a gyülekezetet, és erre próbálunk meg így figyelni. Sokan felnéznek erre, hogy romák is vagyunk, és mégis csináljuk. Most itt is a példa, hogy mennyien összegyűltünk az Úr segítségével. Mindenkit azért az Úr indít, hogy jöjjenek, segítsenek. És akkor látszik is az eredmény, hogy azért vagyunk elég sokan. Ez a példa nem csak a faluban, hanem a gyülekezeten belül is, azért így a romáknál általános az, hogy nem nagyon szeretik a földet művelni. És itt a Nyírségben több magyar ebből él, és nagyon jól élnek belőle. Nem a világtól kell várjuk nekünk a megélhetést, hanem van egy közben járónk, akit mondtam, hogy ő megtanít minket minden igazságra és minden útra, ahogy saját magunktól tudjunk megélni, hogy saját magunk erejéből, és amit ő ad erőt, hogy abból tudjunk gazdálkodni, és megad nekünk mindent. És mióta a gyülekezetbe elkezdtük ezt, azóta nagyon sokan ennek a hatására otthon is elkezdtek vetni. Rengetegen. A gyülekezet megértette azt, hogy ezt más emberek nem tudják ezt megtartani, csak a Jóisten. És ezért sokat imádkoztunk, és megértettük azt, hogy a Jóisten, amit elkezdett jó munkát, azt be fogja fejezni. Én hálát adok neki, hogy tudtunk vetni ebben a kertben és az ő házában, hogy tudtunk közösen vetni, közösen, hogy meg tudjuk termelni azt a krumplit, amit ki tudunk majd a József programra osztani, ami működik ebben a gyülekezetben, és hálát adok a missziónak, hogy tudott Isten által adni egy gyülekezetet, ahol összetudunk Istennek a nevét felemelni, jönni, gyűlni. Isten áldja meg a missziót, és vezesse mindőket. Amit felszedünk krumplit, 100%-ra lesz elosztva, ebből ajánlunk fel különböző tanintézményeknek, óvodának, iskoláknak. Figyelünk arra, hogy a vetőkrumpli az elvessük több irányba, hogy tudjunk adakozni belőle, ezért több százalékban lesz elosztva, a gyülekezeten belül is lesz osztva belőle, de gyülekezeten kívül is fejlek, hogy tudjunk belőle adakozni. Sokat beszélgettem itten, meg gyönyörködtem, hogy milyen szép lesz itten, és hogy milyen jó kis szomszédok lettek itten. Úgy vagyunk itt, mint a testvérek. Még nekem ilyen jó szomszédom nem volt. Segítenek is nekem, mert egyedül vagyok, de amúgy megértsük egymást, úgyhogy ilyen szomszédom nem volt még. Lassan így egy éve, hogy itt vagyunk, hálát adunk az Úrnak, hogy így egy ilyen kis összenőtt közösség sikerült, hogy legyünk egy kis család. Itt elvetettünk pár zsák krumplit az Úr kegyelméből. És most lássuk, hogy nem egy zsák lesz, hanem több zsák fog lenni, ez mind Istennek a kegyelme. A mi életünk is egy ilyen vetésre kell, hogy szóljon, a szelleméletől is elvetünk egy magot, és kell, hogy ez a mag jó talajra hújjon, jó talajra tudja hullani a magok, és jó gyümölcsök tudjanak kikelni. A vetés meg az avatás, ez hasonlít a József történetéhez, hogy József is azt a gondolkodást vitte végbe, hogy ha vetünk, akkor vetünk, és amikor elvetünk, télen jönnek a szűkösebb idők, akkor van mihez nyúlni az adatásból, amit félre tudunk tenni, akkor van mihez nyúlni, amikor már télen nincsen senkinek, akkor van még nekünk a gyülekezetünknek. Tudunk adni másoknak is, tudunk segíteni, úgyhogy ezt a gondolkodást próbáljuk mi is vinni tovább, a József-féle gondolkodást. Én romák közt nőttem fel, engemet Isten már kicsi koromtól a romák közé helyezett, és most már tudom, hogy miért kellett a romák között felnőjek. Megpróbálok minden roma embernek, hogy valami baromfit vagy, amiből meg tudnak élni, hogy tudjanak kisajátítani mindezekből. És én nagyon hálás vagyok azokért az emberek, akik itt vannak a gyülekezetben. És azt kérjük, hogy Istentől, hogy ezek tudjanak oszlopok lenni, megerősödni, hűségesek lenni. Tudjuk, hogy Isten olyanok emberekre tud építkezni, számítani, akik hűségesek. Nem hallottam még eddig, hogy valaki rosszat mondott volna róluk. Nekem férjem a példaképem. Hát ő nem olyan értelemben volt egy agresszív, egy ideges természet volt.
és a lovak szempontjából is mi hozzánk képes, és ha már nem úgy volt valami, akkor már dühöngött, kiabált, csúnyább szavakat használt, és akkor jött hát egy ilyen másfél évvel ezelőtt körülbelül, igen, jött a változás az életünkben, hogy ő elkezdett megváltozni, és az elején nem tudtam, hogy miért. Aztán ő elkezdett beszélni nekem Istenről. Tudjuk mindazt azt a jóságot, azt a szeretetet kinyújtani minden ember életére, amit Jézus nyújtott ki a mi számunkra a mai napon is, hogy ő nála van csak kegyelem, és ő nála van az örök életnek titka, és nála van mindazok, amik a mi életünkben szükségek. Addig beszélt, hogy akkor jött az én életembe is a megtérés, és azóta nyugodtabb az életünk, tehát ő más, nagyon sokat másabb, tehát sokkal türelmesebb a családjához is. Szeretnék egy bemerítést hamarosan, hogy Vasváriból, Pilisről is, Kátáról is lesznek. És én nagyon hálás vagyok a missziónak a vezetőjét, Albertét, a Laciét, a Tamásért, a Zoliét, akik ebbe ezt a missziót végezték, hogy Isten áldjon őket nagyon-nagyon gazdagon, a munkájukat, a családjukat, a szolgálatokat.